Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban egy kicsit saját tapasztalataimat szeretném megosztani arról, hogy milyen olyan dolgok vannak, és milyen olyan dolgokat alkalmaztam itt a terepasztalomon, amikkel megpróbáltam egy picit feldobni a terepet, a kinézetet, a környezetét a vasútüzememnek. Tartsatok velem, kezdjük is az első dologgal, ez pedig itt látható is mögöttem a háttérkép. Nem is gondolnánk egyébként, hogy mennyire fontos, szántam egy külön videót is neki, magának a háttérképnek. Ez elsősorban szerintem, hogyha jól emlékszem, akkor amerikai modellezőknél jelent meg. Először festették ezeket a képeket, majd később rátértek ők is erre a nyomtatásra. A mai napig egyébként amerikai modellező szaksajtónak külön számai, külön cikkei foglalkoznak azzal, hogy lehet szép és a terepasztalunkhoz illő háttereket kreálni. Rengeteget ad hozzá, akár egy kisebb létesítményhez is, hogy hátul nem a fehér falat, vagy nem a szoba különböző részeit látjuk, hanem egy az adott létesítményhez képileg, hangulatilag passzoló hátteret. Nem csak fotón mutat jól egyébként ez a dolog, hanem akkor is, hogyha egy az egybe a saját szemünkkel tekintjük meg az asztalunkat, sokkal jobban bele tudjuk élni magunkat, hogy itt ténylegesen ugye a kis környezetben vannak a járműveink, mint hogyha csak tényleg simán ott a szoba lenne az adott modell mögött. A következő dolog az magának a terepnek a kialakítása. Sokszor itt is ugye el tudják követni az emberek azt a hibát, hogy ragaszkodnak a mértani formákhoz, az egyenesekhez, a párhuzamosakhoz, holott a valóságban ugye azt látjuk, hogy a vasút környezete az minden csak nem szabályos, bevágások, töltések, rézsük, különböző terepformációk vannak szerte széjjel, akár méterről méterre is változhat mind a nyílt vonalon, mind az állomásokon a vasutat körülvevő környezet. Hát ezt is érdemes egyébként valamilyen szinten lekövetni, és itt is, amikor kialakítjuk ezeket a dolgokat a terepasztalunkon, akkor célszerű egy kis változatosságot, egy kis véletlenszerűséget belevinni. Ezekbe ne legyen pont tökéletes a rézsű, ne legyen pont tökéletes a bevágás, legyen benne valami természetes, valami kis kaotikus ezekben a dolgokban, hiszen így lesz sokkal inkább valósághűbb az adott részlet, mint hogyha csak derékszögeket, 45 fokat vágnánk bele a habba, amikor kialakítjuk a terepet. A következő pont pedig magának a pályának a vonalvezetése, a vágányoknak az elhelyezése. Célszerű egy picit megbontani a tökéletességet, és eltérni attól, hogy mindenhol minden párhuzamos legyen ugye az asztalunkkal. Itt is lehet arra törekedni, hogy valamilyen szinten, ugye nyilván megpróbálva lekövetni az adott vágányzatnak a geometriáját, de mégis belevinni olyan vonalvezetéseket a terepasztalunk bizonyos részeibe, amik segítenek eltüntetni egyrészről az asztal méretét, másrészről pedig olyan hatást tudunk velük kelteni, amivel úgy érezzük, hogy egy nagyobb valaminek a része a terepasztal. Ilyenkor jöhetnek szóba például ugye az átmeneti ívek, amikor ugye egy nagyobb sugarú ívvel kezdődik az ív, és utána egy kisebb sugarúba megy át, illetve itt jöhetnek szóba az olyan kis apróságok, mint hogy egy törést okozni ugye az állomásba, tehát nem egy teljesen egyenes állomást rakunk le, hanem mondjuk a közepénél van egy enyhe ív, illetve itt is, hogyha egyszerűen saját szemünkkel megtekintjük az adott dolgot, sokkal jobban bele tudjuk élni magunkat az adott környezetbe, sokkal jobban néz ki, hogyha nem csak arról van szó, hogy egy állomás egy 3 méter hosszú egyenes valami. Nekem is egyébként valóságban, a való életben sokkal jobban tetszenek azok az állomások, ahol esetleg ívben van az állomásnak az egyik része, másik része, és nagyon jól tud kinézni az, amikor úgy egy ilyen állomáson halad el a vonat, szemben azzal, amikor, mint például egy Dunakeszin is egy nagy egyenes hosszú az egész, és hát olyan kicsit unalmas.
A következő pont az a negatív térnek hívott valami. Ez azt jelenti, hogy érdemes hagyni olyan részeket a terepasztalon, ahova nem telepítünk indokolatlanul túl sok mindent. Lehet ez akár egy üresebb rakodó, lehet ez akár egy nyílt vonal melletti nagyobb füves tisztás, legelő, esetleg búzamező, kukoricamező, olyan rész, ahova nem erőszakolunk oda valamit csak azért, hogy az a valami ott legyen. Nem kell oda tenni a terepasztalra Dafke azt a plusz egy templomot, parasztházat vagy mezőgazdasági létesítményt, hanem néha kell hagyni üresebb részeket is. Ez segít egyébként a szemet oda terelni azokra a részekre, ahol történik valami, illetve, hogyha gondoljunk bele, hogyha belezsúfolunk mindent mindenhova, akkor így igazándiból egy idő után azt fogjuk észrevenni, hogy magát a lényeget nem vesszük észre, tehát a vonatokat a terepasztalon. Nálam itt például ez a rakodó itt a hátam mögött pont egy ilyen dolog, egy viszonylag nagyobb üres plac, ahol igazándiból most semmi nincs, mert nagyon sokszor előfordul ilyen rakodóknál, például itt Dunakeszin is, hogy teljesen üres, és nagyon is szeretem itt a Dunakeszi rakodót is, hiszen innen nagyon jól lehet vonatokat fotózni, meg videózni is. Ugyanezt a célt szolgálja például ez a kis rakodó az én terepasztalomon is. Ennek a segítségével viszonylag jól lehet látni az állomási forgalmat, és nem igazán tartottam fontosnak, hogy ezt teljesen benépesítsem, hiszen minek ide zsúfolni még valamit, teljesen fölösleges, túl sok mindent ráerőszakolni az adott terepasztalunkra, és tényleg ezek az ilyen negatív terek, ezek hozzá tudnak tenni ahhoz, hogy ahol meg történik valami, az ember ugye oda koncentráljon. A következő pont, ami szerintem fontos, az a színek használata. Nem csak egyféle fajta fűkeveréket érdemes használni, nem csak egyféle fajta színet érdemes használni az utaknál, a peronoknál, az ágyazatnak az antikolásánál. Érdemes keverni őket, hiszen a valóságban is azt fogjuk tapasztalni, hogy mind a vasúti pálya melletti környezetben, mind pedig magán a vasúti pályán ugye változó színekkel fogunk találkozni, attól függően, hogy mennyire öreg az ágyazat, hol nyúltak hozzá, hol volt esetleg ágyazatpótlás, hol volt aláverés, attól függően ugye annak is változik a színe, de változnak a színek például a síneken és a sínek oldalán is. Egyenesbe máshogy néz ki a sínek oldala, mint ívekbe. Ívekbe ugye ott a surlódó kerekek miatt jellemzően ilyen feketésebb lerakódások vannak. Ott, ahol sokat fékeznek a féktuskós vonatok, ott jellemző a nagyobb mennyiségű ilyen fékpor lerakódás, ez a vöröses-barnás fékpor lerakódás. Ugyanígy a terepasztal melletti környezetben is próbáljunk meg más színű, másféle fákat használni, ne ugyanolyanból vegyünk sok darabot. Használjunk többféle eltérő fűkeveréket, nem csak hozban, hanem színben is eltérő fűkeverékeket, hiszen a valóságban is ugye a vasúti pálya mellett különféle növényzet szokott nőni. Ugyanez igaz a bokrokra, cserjékre és minden másra, amit ugye a telep mellé telepítünk. Épületeknél is érdemes figyelni a változatosságra. Vannak olyan épületek a valóságban is, amik majdnem, hogy újak, vannak olyanok, amiket felújítottak, és vannak természetesen régi épületek is. Ugyanez igaz az összes más fajta infrastruktúrára, például utakra, járdákra, és magára ugye az állomási peronokra is. Itt is lehet azzal játszani, hogy van felújított peron, van régi peron. A régi peronnak is van olyan része, ami újra lett aszfaltozva, van olyan, ahol már föltört a beton, vagy föltört az aszfalt. Ezek nagyon szépen modellezhetőek a terepasztalon, és segítenek abba, hogy tényleg egy élethűbb környezetet tudjon az ember varázsolni a kis világába. A következő és egy utolsó pont pedig az apró részletek és más specifikus dolgok. Itt ugye a legtöbb esetben most már van lehetőségünk arra, hogy a hazai környezetnek megfelelő kis kiegészítőket helyezzünk az asztalra. Legyen az akár egy ilyen kis kék ivókút, legyen akár mávos szemetesláda, mávos pad, mávos kerítés, mávos biztosítóberendezés kiegészítők.
Ezek mind-mind olyan dolgok, amik a valóságban is mindig ott vannak az állomási környezetben, a vasút mellett, és látjuk őket, észrevesszük őket. Nagyon sok opciónk van ezeknek a beszerzésére. Én is tettem föl nagyon sok ilyen kis apróságot a terepasztalra, tényleg kezdve a padoktól, a szemetes kukákon át, csak úgy szolidan megbújik itt-ott egy ilyen kis kiegészítő. Ezeknek az alkalmazása egyébként tényleg nem tűnik annyira hatalmas nagy dolognak, nem annyira látványos, mint mondjuk egy klasszikus MÁV állomásépület, vagy egy váltóállító torony, de mégis ott csöndesen megbújnak ezek az apró kis kiegészítők, és valamit hozzátesznek az egész millióhöz, az egész asztalnak a hangulatához, jellegéhez. Nyilván ezeknek a felhelyezése az asztalépítés későbbi fázisaira fog a legtöbb esetben esni, de érdemes ezekkel számolni, helyet hagyni nekik, hogy el tudjunk helyezni ilyen dolgokat, illetve megfigyelni, hogy a nagyvasúton, egy valódi állomáson hova szokták ezeket telepíteni, hova rakják őket, miből mennyi van, milyen kialakítású ilyen kis kiegészítők találhatóak. Nagyjából ennyi lett volna a mai videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ha nektek is vannak ilyen praktikáitok, vagy olyan dolgok, amik szerintetek figyelemre érdemesek terepasztalépítés kapcsán, akkor itt a komment szekcióban várom a gondolataitokat írott formában megosztva. További szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!